Sziasztok! Elérkeztünk a videósorozatom első szakaszának a végéhez. Ebben a részben összefoglaljuk, hogy mit is tanultunk idáig. Lássunk egy gyors időrendi áttekintést. Megismerkedtünk a HTML szerkezetével, és elkészítettük az első HTML forráskódunkat. Elkezdtük felépíteni a bemutatkozó oldalunkat, aminek kapcsán több különböző HTML elemmel találkoztunk. A tartalmat lorem ipsum generátor segítségével töltöttük fel, így próbáltuk kicsit életszerűbbé varázsolni, és karakterformázásokkal érdekesebbé tenni a megjelenítést. A menü létrehozásakor megtanultuk, hogy a HTML tageknek lehet attribútuma. Sőt, egyes HTML elem esetében kötelezően meg kell adni, különben nem tud, vagy nem fog jól működni. Gondoljunk például az img src attribútumára. Az oldal alján létrehoztunk egy kapcsolati űrlapot sokféle beviteli mezővel. A létrehozott űrlappal a kliens és a szerver közötti üzenetváltást demoztuk. Belefolytunk a webalkalmazások és webszerverek működésébe, hogy publikálhassuk a bemutatkozó oldalunkat egy ingyenes webhosting szolgáltatónál létrehozott subdomainre. Részletesen foglalkoztunk a HTML7 szakasszal, ami szükségessé tette néhány kiegészítő tudás elsajátítását. Sok dolgot megtanultunk a képekről és a képkezelésről. A Google Search Console-t használtuk a weboldalunk optimalizálásához. Végül elhelyeztük a YouTube videó és a Google térkép beágyazásokat, valamint audio és videó vezérlőket az oldalunkon. Annak ellenére, hogy rengeteg érintőleges témakörrel találkoztunk, a videósorozat első szakasza lényegében a HTML-ről szólt. A HTML az alapja a további webfejlesztési ismereteinknek. Így, ha valaki végigkövette a videóimat, teljes joggal mondhatja el magáról, hogy valamennyit már ért a webfejlesztésből. Nézzük, hogyan is néz ki egy HTML kód. Az első sorba kerül a doctype HTML. Ez a sor azt jelzi a böngészőnek, hogy HTML kódról van szó. A teljes HTML kód a HTML per HTML blokkba kerül. Ennek tartalmát értelmezi a böngésző. A HTML-nek két fő szakasza van, a head és a body. A head blokkba kerül minden, ami valamilyen szempontból fontos, például más nyelven megírt programok, megjelenítést befolyásoló dolgok vagy külső programok, például keresőmotorok számára hasznos információk. A body részbe kerül, amit meg szeretnénk jeleníteni. H1-től H6-ig hoztunk létre címsorokat. A címsorokhoz tartozó tartalmakat paragrafusokba helyeztük el. Tulajdonképpen a címsorok és a paragrafusok adják a statikus oldalak lényegét. HTML szövegformázásokra az itt látható tageket használtuk. Félkövér, dölt, kisbetű, nagybetű, áthúzás, aláhúzás, alsó index, felső index, kiemelés. A table taggel táblázatot tudunk létrehozni. A táblázatnak lehet címe, amit a caption taggel adhatunk meg. A t-headben a táblázat fejlécét találjuk. A fejléc sorait tr taggel adjuk meg. A benne lévő cellák tartalmát a th tagbe írjuk. A t-bodyba a táblázat törzsét helyezzük el. Szintén tr taggel határozzuk meg a sorait, ugyanúgy, mint a fejlécben. Viszont a törzs celláit nem th, hanem td tag tartalmazza. Linkeket a href-fel tudjuk létrehozni. Ezek a linkek mutatnak más oldalakra, ami lehet akár egy másik doménen is. Ilyenkor abszolút URL-t használunk, de ha a saját doménünkön belül mutatunk valamire, célszerű relatív URL-t alkalmazni. Illetve ha a href-be kettős kereszttel egy HTML tag ID-ját írjuk, akkor az oldalon belül tudunk navigálni. A HTML kódban létrehoztunk rendezett all, rendezetlen ul és leíró dl listákat. Ezeket kombináltan is használhatjuk, így tudunk egy jól átlátható struktúrát vagy egy tartalomjegyzéket létrehozni. Az űrlap arra való, hogy adatok kerüljenek bele a látogatóktól.
Az adatok típusa sokféle lehet, például sima szöveges mező, jelszó, rádiógomb, jelölőnégyzet, csatolt fájl, szövegdoboz vagy legördülő lista. Az action attribútummal megmondhatjuk az űrlapnak, hogy hova. A method attribútummal azt is meghatározhatjuk, hogy milyen módon legyen elküldve az adat a submit gomb megnyomásakor. iframe-et használunk a harmadik féltől származó kód beágyazására. Jellemzően YouTube videókat és Google térképet tudunk így elhelyezni az oldalunkon. Saját multimédia tartalmakat is meg tudunk jeleníteni az oldalunkon, a videó és audio vezérlőelemek használatával. A videósorozatban külön foglalkoztunk a head szakasszal, ami a SEO, azaz a Search Engine Optimization, magyarul keresőmotor optimalizálás szempontjából nagyon fontos, hisz ezáltal kerülhetünk előrébb weboldalunkkal a Google által felkínált listán. A title taggel határozzuk meg az oldal címét. A metatagekbe kerülnek a külső alkalmazások számára hasznos információk és megjelenítésre vonatkozó előírások. A linkrellel pedig ikont adhatunk az alkalmazásunknak. A videóban létrehozott weboldalam itt található. Erre az oldalra az eddigi munkáimat is felmásoltam, amit meg lehet nézni és le lehet tölteni a forráskódjukat. Az első forráskód neve az, hogy About V1 HTML. Per About aláhúzás V1.html. Ez az első verzió. Jelenleg az utolsó verzió az About V19 HTML. De úgy tervezem, hogy továbbra is ezt a fájlt fogom továbbfejleszteni a későbbi részekben. Tehát így lehet a különböző verziójú forráskódokat megnyitni. Első verzió, második, harmadik és így tovább. A videósorozatban egy-két kivétellel csaknem az összes HTML elemet megemlítettem, de a teljes referenciát megtaláljátok a v3schools.com-on. Itt rögtön a bal felső sarok második sorban itt van a HTML. Itt a referenciákon kívül találhattok még példaprogramokat és gyakorló feladatokat is, amivel felmérhetitek a tudásatokat. Itt lejjebb tekerünk, Examples, itt láthatunk példákat. Például paragrafusra, HTML paragraphs. Itt van a Try it yourself, próbáld ki, és bal oldalt láthatjátok a forráskódot, és jobb oldalt az eredményt. Például, hogyha itt a forráskódban módosítunk, és létrehozunk még egy paragrafust, vagy bármit, akkor a futtatás, azaz a run paranccsal megmondhatjuk, hogy futtassa le az új kódot, és láthatjuk, hogy le is futott, és be is tette jobb oldalra a saját paragrafusom mondatot. És feladatokat is lehet megoldani. Ha kicsit lejjebb tekerünk egy adott leckénél,
Például HTML slice, lejjebb tekerünk és itt ilyen kiegészítős feladatot kapunk. Beküldhetjük a megoldásunkat, és megmondja, hogy jó volt-e vagy nem. Bár nem hangsúlyoztam ki, de ebben a szakaszban rengeteg szakmát érintettünk, amikből itt most felsorolnék néhányat. Programozó, webfejlesztő, rendszerüzemeltető, rendszerszervező, marketinges, grafikus, szerverüzemeltető, hálózatmenedzser, műszaki informatikus, stb. Ha bármelyik felkeltette az érdeklődéseteket, keressetek rá bátran a különböző tanulási lehetőségekre, tanfolyamokra, iskolákra a Google-en. A videósorozatom következő szakaszában a CSS-ről fogok beszélni. Maradjatok velem, iratkozzatok fel, lájkoljatok, kommenteljetek, sziasztok!